Kurva, én hideg faszok! Még hallgatok. Hideg? Egész nyarat melegedett. Menj még egyszer, Dolcsi! Ugorjál még egyet! Kamera vesz, kamera vesz! Innen fentri, Dolcsi, menj! Rúgd a szalámot. Ez kapott a fejébe, basz! Ennyire ökör nem lehet Nem a kezét, a fejét, bazd meg! Rúgolja, Lauri! Én mindig tudtam, hogy ez úgy jó van. Ment a videó! Toast, te vigyél neki, te szalatta, nem adod ki, bazd meg! Dáme, bazd meg, dáme! Idő a harkat fel, akkor... Mert sokat ugorni ekkora vízbe. De hogyan vissza, vigyelj! Megnyakolod, hallod? Azt hiszem, szállt te is ki bazimba.